Üdvözlök újra mindenkit, Dave vagyok, és itt vagyok egy újabb Tier 2-es fergeteges résszel. Ez immáron a második részünk lesz. Ugye az előző részt ott hagytuk abba, hogy egy hatalmas, úristen, hatalmas atomrobbanás volt, és éppen elvittek minket, valószínűleg ide. Ezek a bejátszások nagyon kemények. Éppen szétszapatolják a belünket. De meg csak erémálom. Mik azok a nagy szűkott oldal? Semmi jót nem fejtek a tűzben. He's unstable. Progressing now would be a mistake. You're putting... Set to 300. Mi van? Nem, azt ugyan belé nem rakjátok. Már pedig be. Jól láttam, ott megjelent, jobb oldalt, már. Nem vagyok ám benne biztos, hogy láttam. Szerintem ő volt. Hát nem vagyunk valami jól, már akkor a hűtő meg egy atomrobbanást nem is csodálom. Nekem is kell egy ilyen szemüveg. Mehetünk is. Ebbe a biohulladékos. És ezt a két hűtőket az előző pályáról elvesztett. Nem áll. Ezeket nem nyithatjuk ki. Körülnézek, hát ha találok valami hasznosat is ebben a 8. szobában. Ugye itt az hát need a weapons. Hát kösz, feltűnt. Még ott az világon sehol semmi. Még egyszer megnézem, nem lehet kinyitni. Jó. Jó, tehát mi vagyunk beket. Na. A tévében nincs semmi. Nem tudom. Az ott álma. Éppen háttal áll nekünk. Onnan jöttünk, igaz? Minden én előtt ide biztos, hogy benézek. Valami hírtekket, hogy valamit kéne kapni. Mi az anyámért? Laggol ez ennyire. Már ez is. Nem akarom becsukni az ajtót. Lecsváltunk azért van. Már ide sem, ne szívas. Jó, tudom, hogy ott vagy. Ezek a látomásokkal nem fejtettek valami jót. Aha, kaptunk időlassítást. Kontrollat tudjuk aktiválni. Na végre valami új. Kell keresnem valami hírtet. De szerintem nem fogok találni, úgyhogy elcsinálni. Sőt, ráadásul van egy nézésem, hogy visszajöttem onnan, ahol megindultam. Ügyes voltam. X-jelöli a helyet. És még firkál is ez a személy. Nem semmi. Út mögé, hogy benézek. Hát néztetek. Na melyik irányból nézzek? De jó, nem vagyunk jó. Semmi hasznosat nem találtam, úgyhogy ki is mehetnénk. Megnézzük erre mi van. Férfi WC. Jó, ezt csak annyira lehet kinyitni. Az egész érzékenység. Mindig. Igen, megint állnak. Ó, szia. Jóka. Arra nem mehetünk. Elég lett volna csak a vért követnem. Ami arra vezet. De vezet mondjuk el. Na mindegy. Benézzünk ide. Hát, valaki vagy kiretvéreztetve, vagy elég erőteljesen mestulált. Nem akarom megtudni, melyik volt a kettő közül. Ezért nem tudtam bejönni. Nem tartunk semmit, haladjunk, ebben még semmi akció nem történt. Jó. Vagy arra is fér, nem vagy arra is fér. Menjünk el.
Meg lehet erre is menni? Persze, hogy nem. Akkor csak erre mehetünk. Urá, itt is minden csupa vér. Itt egy golyónyom. És nem mehetünk be. Ó. Ha felugrok, akkor rúg. Hú, tetszik. És nem, hogy minden tárgyba bele kell akarni. Hát ez így tényleg nem állatot. Akkor a másik irányba kell menni. Amúgy mivel fogunk futni? Akkor ha kontroll most már időlassítás. Megugom. Na, megtaláltam az utat. Most lehet, hogy volt valami félelmetes jelenet. Szerintem az a barom onnan leesett, meddig nem volt ott. Szerintem pont lemaradtunk egy ilyenre. Ronda. Arra nem mehetünk, hát akkor menjünk fel oda, ahonnan ez a hülye gyerek leesett, vagy leugrott. Golyónyomok vannak, úgyhogy szerintem ezt inkább lelőtték. Erőteljes vérengzés volt. Semmi. És tudom merre menjek, annyira szabad. Nem mozoghatunk, hogy... Még egy falot. Az a biztonságért. Számítógéptel nem is látunk semmit. Fegyvert nem találtunk még. Inkább ez aggaszt. Férfi létsző. Na. Hívat. Itt hogy is kinyílt az ajtó. Azt szerint flashlightom. Mondtam én, hogy valaki megstudált, megvan az illető. Akkor minden rendben lehetünk is találni. Tehát, hogy nem volt ötlet kapcsolni a lámpát. Na mindegy. Ezt azért becsukom. Akkor nem akarunk bemenni. Már kicsit azért kezdek ámpolázni. Főleg, hogy most már este van, amikor veszem fel ezt a videót. Oh. Hú! Most tényleg kicsit beszartam. De legalább jól tudni, hogy a túloldalt van az egyik társunk. Be tudsz jönni? Persze, hogy nem. Akkor megyünk erre. Na szóval, mivel most már este van, tényleg erőteljesen kezdek szarni. Játékot. Ennek mi értelme van, hogy ide be tudok jutni? Semmi. Következő biztonsági őrzőre. Eddig szarra untam magam ebből a videóba, gondolom ti is. Majd így innen lérem, hát persze, hogy nem. Egyelőre inkább nem használok flashlightot. Sergeant Beckett, thank God you're okay. I'm sure you have a lot of Érdekel. questions. I'll explain everything later. Right now, we need to Ott a get te you lelki to állapotod CDC. miért fog érdekelni ebben. Hurry and be careful. És még dirigál is nekem. Ide figyelj, te velem így nem beszél. Can't believe he'd go to this extreme to cover up. Nem olyan végig nem hallgatom, mi pofázik nekem. Tech Club. Úrei. Ez így. Azt. Igen, ott a hírtek, amiért jönni akartam. Köszi. Legalább már egy van tartalékba. Picike kis lap. Semmi félelmetes nem történt eddig. Aha, katonák. Szuper. És fegyver nélkül mit fogok velük kezdeni? Csak álma nem sért a segítségemre, hogy a társam, akkor nekem Sanyi. Piromániák dugni bűntövet. Kiértünk egy folyosóra, minden szuper happy. Ott a pisztoly, ott. De ezek azelőtt lesznek észre, mert eljutnék a pisztolyig, akkor nagy farba. Megpróbálom úgy intézni, hogy ne vegyenek észre addig. Hoppá! Aztán, hogy szétrepült. Eltaláltam azt a gázgesztuszaltot.
Helyes. Snake fist. Ez van volt nálatok lőszer. Ez már te. Are you fucking kidding me? Na, így már kevésbé félek. Hey, I don't know who else is listening, and I'm not taking any Bár chances. csinyán kell bánni a lőszerrel, mert a játékot ismerve nem lő. Nem úgy, mint a 3-ba, itt se bánhatunk felelőtlenül a lőszerrel. Már hamar elfogad és akkor rázzal. Most látok, de azért meghaltok. Assza meg. Jó, nem ért be. De erre kip a pisztolyom? Itt van. Neki mentem és visszaállt a kép a helyére. Ebben a játékban is vannak érdekességek aztán. Na jó, akkor csőjünk, mert tényleg kevés volt az aktív a játék eleje fele. Jó, hát ne csak a pajzsom csökken egyelőre, az életem nem. Nem, hogy mire kell futni. Na most már nem azzal, amivel eddig. De hülye vagyok gaznak, használtam volna időlasítást és közvetlenül. Mondom, HP-m nem sérül. Még. De a pajzsomat elég. Hátam mögött. Hűba. Na most már sérült a HP-m. Pajzsot adjatok. Hát, hogy nem volt jó ötlet ez a normál, de így legalább izgalmas a játék. Ezen az erősségi. Na, a pisztolyom is van. Királység. Arra senki. Erre senki. Helyes. Ott pajzs. Nem, most kívül. De gyorsan meghaltam, ja. Most már nyomogathatom az émetkitet. Istenem. Na, legalább a firketes videók során egyszer sikerült meghalnom. Ó, hogy innen folytatom, ó, de jó. De minden tudom, mire számít csak. Legalábbis magjából. Hát csak a mag ne lett volna. Ebben használtam az időbaksit. Maga remélem meghal. Úgy tűnik. Add Isten, hogy kivételesen nem halljak meg. Na, hol vagyok? Meglavarodtam, na, még. Elsőre találtam az elsőnek a gáztartáját. Ügyes voltam. Urá! Pisztolamok, gránát. Az időlassítás használni fog. Úgy döntöttem. Legalább tele vagyunk lőszerre. Üdve csúnyán szétszakadt.
Ez is lesz. Jó megcsinálták ezt a játékot, a grafika tényleg oda vág. Na, és végre kaptunk egy mentést is. Na, játszottam egy kis végzókból. Ha! Ez a kör az enyém volt. Tényleg erre kéne lemennem. Az van. Grünél full. Király. És még össze is. Találtunk bőven. Ide akartatok be menni. Lát. Kirető? Nem. Akkor megértem, hogy nem jutottatok be. Nem egyik üzből sem jön semmi. Szerintem mit tennünk kéne? Az el van barikálódva. Nem visszazunk. Jó, leugrottam ide, de hogy minek? Nem lehet. Erre elpagaroltam egy kevés fűszert. Mit keresek én egy nőrét fűre? Ide utálom azért. Nem beléptető kártya volt, hogy valami esik. Remélem. Itt is van. Nem. Tanácstalanságot annyira nem szeretem. Jó, akkor bemegyünk a fülfülőfülre is. Nem megyünk be. Kitettem el valami. Jó. Találjam ki, hogy merre kell menni. Na, most találtam életeket, még van bővíve. Nem. Még mindig nem. Na srácok, most pokérre ugrottam, de... Megvan. Természetesen megint sok pajzsot vesztettem, urá! Nem nagyon örülök. Vagy ősszel lesz most legalább. Sovány vívasz. Meg abból itt lejött. Na, és akkor már itt leszhetünk is nyugodtan lefele. Vagy mégsem? Már csak azt jelző leszem. Miért kiabálom el mindig? Akkor különözik rám úgy, hogy nem is lát.
Na, ugye senki szedni mindent. Látod, hogy nem kellene. Ez a 3-4 maradt legalább előttem, itt aljából. Na, ez aztán tényleg valószínű. Ez akkor laggolások ne lennének. Egy műtő asztal. De jó. Szilálma. Azért mi a rákocsinak. Itt elővettem volna azért, mert a gyereket lelövik. Azért nekem is van kedvességem. Ó, milyen soti? Aztán. Nem kell visszaváltok a gépfegyverre. Na, ebben tele vagyunk. Oldjunk kevés. Erre normálisan úgy volna az a rohadt asztal mögött. Ah, kurva. Nincs több medkittem. Na, ennek aztán kifejezetten tudok körülni. Nem ezt akartam, na minden. Ezeket meg hiába veszem fel. Új. Soti. Menjünk erre, hát erre biztonságosan. Barátunk. Valamelyik újra fölmelt kell. Én esküszöm végigkapok. Látod, hogy se volt paradé. Na. És nekünk miért is volt itt jó?
Ez volt. Back it up here with Genevieve Harrison. We're on our way to the PhD lab. See you there. Harrison says we were all banged up and bad when they brought us in, but sounds like you got the worst of it. She was surprised to see you on your feet. Ismét van folytunk, ami gondolom nem sokáig lesz meg. De általában ezt nagyon hamar lelődik rólam. Nem tudom már menjünk, menjünk erre. Ismét egy hulla. Hát srácok, halál jó itt a buli. Úgy tűnik. Na, direkt ezért kapcsoltam a flashlightot. Makkeros volt. Most rárompant ez az. Meg is ölte, jól látom. Ez egy nagyon szerencsés dobás volt a részemről. Végre valami. De még mindig túl. Értem, hogy lesz egy ilyen marha, így meghalt. Ezt a kurva. Log. Kaptunk pajzsolt ismételten. Annak mindig csak örülni tudok. Bár igazából nagyon nem szereti osztogatni a játék. Csak láthatták rá. Szóval. Ezért mondom, hogy Fortnak annyira nincs értelme. Főleg, hogyha rólam van szó. De mondjuk a shotgun pedig nem nagyon használtam. Bocsi srácok, hogy most nem beszélek, csak beleírtam magam a játékba. De legalább megtaláltuk az útvonalat. Ja, onnan jöttünk. Szerintem. Nem. Na srácok, ez videó ennyi lett volna, ha tetszett, nyomjatok egy lájkot,
Ha van kedvetek, iratkozzatok föl. Én köszönöm a figyelmet, sziasztok!